Képzeljen el egy eszközt, amely játékos tanulási élményt biztosít, miközben segíti a pedagógusokat az órák hatékonyabb megszervezésében. Az okos homokozó a homokot egy színes, háromdimenziós varázsvilággá alakítja és azonnal reagál a játékosok mozdulataira, fejlesztve a gyakorlati gondolkodást és vizuális megértést már óvodáskortól. Az okos homokozó tervezésekor a pedagógusok leggyakoribb kihívásait vettük figyelembe. Hogyan lehet fenntartani a figyelmet, beépíteni a digitális technológiát és megkönnyíteni az oktatási folyamatot? Mind a 26 beépített játék egyszerűen, a mellékelt tablettel irányítható. Az okos homokozó ideális a STEM szemlélet bevezetéséhez akár 3 éves kortól, vagy iskolai tantárgyak oktatására, miközben különösen hatékony a speciális nevelési igényű gyerekek fejlesztésében is. Az okos homokozó minden modellje megfelel az európai minőségi előírásoknak, és 3 év jótállással, teljes körű technikai támogatással érkezik. Fedezze fel, hogyan forradalmasíthatja az oktatást az okos homokozó az ön intézményében is.